Köszöntöm nézőinket! Önök a Tolnatej Televízió híradóját látják, Kovács Karácsonyi Dóra vagyok. Főbb témáink néhány mondatban. Ellenzik a parkolóház ötletét, nem értenek egyet a helyiek az Éjjel-Szekszárd frakcióval. Adomány a szekszárdi kórháznak, pénzzel segíti az egészségügyi dolgozók munkáját a MAGOSZ. Nyári munka az önkormányzatoknál, Bátaszéken és Tolnán is kihasználják a lehetőséget. Sérült gyerekeknek segítettek, különleges tábort szerveztek Paks-Dunakömlődön. Felháborítónak tartják többen a tolnai megyeszékhelyen, hogy az Éjjel-Szekszárd frakció parkolóházat építetne a városközpontba. Ez derült ki azon a lakossági fórumon, amit a többségbe került frakció tagjai tartottak. A helyiek között olyanok is voltak, akik szerint az Éjjel-Szekszárd nem fordít elég figyelmet a járdák felújítására. A lakossági fórumon sok problémát vetettek fel a helyiek, volt, aki a belváros járdáinak állapotára panaszkodott. Az borzalmas, ott egyszerűen nem lehet normálisan közlekedni, nem lehet a sajtóházba normálisan közlekedni. A város központ annyira elhanyagolt, hogy az valami iszonyat. A megjelentek közül többen kifogásolták, hogy az Éjjel-Szekszárd frakció nem fordít kellő figyelmet a járdák felújítására, pedig erre belügyminisztériumi pályázat is van. Bomba Gábor, a frakció elnöke viszont azt mondta, rövid volt a beadási határidő. Azért nem tudtuk beletenni a projektbe, mert hogy 2 hetünk volt, úgyhogy az utólag beérkezett utcajavaslatokra még a tervet el kellett volna készíteni, és kell hozzá egy árajánlat is, hogy be lehessen nyújtani. Ács Rezső szerint viszont ez nem igaz, hiszen a pályázaton évek óta részt vesz az önkormányzat. Egy kis türelmet kérek mindenkitől a másik két frakció nevében is, hiszen legjobb tudásunk szerint így összeállítani azt a listát, amely alapján megvalósul a fejlesztés, de nincs 120 millió forint összeg áll rendelkezésre, nincs az a keret, amelyet ne tudunk felhasználni és kitölteni. Úgyhogy ami most idén nem valósul meg, az biztos jövőre, vagy utána jövő meg fog valósulni majd. A másik felháborodást keltő téma a Kölcsei lakótelepnél az Éjjel-Szekszárd által tervezett parkolóház volt. Ez az ötlet többeket felháborított. A körülnéznek, ott abban a parkoló, szombat-vasárnap teljesen üres. Este 5 óra után teljesen üres. Nem ez az első alkalom, hogy megpróbálnak ott parkolóházat építeni. Az első próbálkozásukra akkor sikerült ezt állítani, ezt a próbálkozást, de időről időre mindig előjönnek ezzel az ötlettel. Volt, aki szerint egy ilyen betonmonstrum csökkenti a közelben levő lakása értékét. Akkor én be fogok látni, sőt, ők is be fognak látni az én lakásomba, sőt, akkor aztán nyáron végképp nem kell, hogy itt hagyjam az ablakot, mert ahogy beáll éjszaka, megbulizni jönnek a fiatalok. Az egyik felszólaló nő szerint semmi szükség nincs azon a területen parkolóházra. Szerinte nagyobb lesz a környezetszennyezés, rossz lesz a levegő, és a betonépületekből áradó forróság rontja majd az életminőséget. Hirdeti a város a zöldítést, több parkot, több zöldet, egészséges levegőt kívánunk magunknak, és közben odaépítenek egy betonkolosszust, amiből egy sikátor lesz azon a részen. A lakók remélik, hogy sikerül megakadályozniuk az Éjjel-Szekszárd által tervezett parkolóház megépítését. Drogterjesztő hálózatot lepleztek le a Tolna megyei rendőrök. 11 helyszínen összesen 6 embert fogtak el a Nemzeti Nyomozó Iroda és a NAV Tolna megyei munkatársaival közösen. Többféle drogot, fegyvert, kocsikat és elektronikai eszközöket is lefoglaltak. Az ügy miatt azóta már letartóztattak egy 54 éves tolnai, egy 43 éves és egy 20 éves kocsolai, egy 38 éves pincehelyi, valamint egy 41 éves és egy 37 éves dalmandi lakost. Az ügyben van olyan gyanúsított, aki akár életfogytiglani börtönbüntetést is kaphat. A közel 2 évig tartó nyomozási munka eredményeként sikerült feltérképezni a bűnszervezetet, összegyűjteni terhelő információkat és bizonyítékokat, mely alapján látókörbe került a hálózat irányítója, egy 54 éves tolnai férfi és a bűnbanda tagjai. Tolna megye az egyetlen olyan megye az országban jelenleg, ahol nincs aktív koronavírus fertőzött. A koronavírus.gov.hu csütörtökön arról számolt be, hogy újabb 14 magyar állampolgárnál mutatták ki a koronavírus fertőzést. A statisztikákból az is kiderül, hogy az egyes megyékben mennyien vannak az aktív fertőzöttek. Az adatok szerint továbbra is Budapesten vannak a legtöbben, 171 fő.
A Dél-Dunántúlon, Somogyban 2, Baranyában 1 fő aktív fertőzött van. Júniusban már enyhén élénkült a gazdaság, de a második negyedévi GDP így is 10%-kal csökkenhet éves összehasonlításban, az egész évben pedig 5%-kal zsugorodhat. Meghaladva a korábban várt, ma már optimistának tűnő mínusz 3%-os jóslatot, közölte a pénzügyminiszter csütörtökön. Varga Mihály azt mondta, hogy a legnagyobb éves visszaesést áprilisban mérték, akkor volt olyan hét, amikor 20%-os volt a csökkenés. Májusban lassult a gazdaság visszaesése, a hónap végén pedig megfordult a trend, és júniusban már az enyhe élénkülés jelei is mutatkoztak. A koronavírus járvány elleni védekezési alapra mintegy 600 milliárd, a gazdaságvédelmi alapra több mint 1100 milliárd forintot különítettek el, ezek határozták meg az első fél évet, tette hozzá. Év végére még magasabb lehet a hiány, mert a gazdaság újraindítása további forrásokat igényel, és a járvány második hullámára is lehet számítani. Pénzadományt ajánlott fel a Magyar Gazdakörök és Gazdaszövetkezetek Szövetségének Tolna megyei szervezete a szekszárdi Balassa János Kórháznak. A 500 000 forintos összegből a kórház épületeiben hajtanak majd végre apró fejlesztéseket. Baráti készfogás az adományozó okirat átadása után. A Magyar Gazdakörök és Gazdaszövetkezetek Szövetségének Tolna megyei szervezete 500 000 forintot adományozott a szekszárdi Balassa János Kórház alapítványának. Csike György, a Magosz Tolna megyei elnöke azt mondja, fontosnak érezték, hogy ne csak egészséges hazai termékek előállításával járuljanak hozzá a magyar emberek egészségének megőrzéséhez, ezért döntöttek a kórház támogatása mellett. Mivel hogy mi már az egészségügyben ilyen szinten részt vettünk, hogy egészséges élelmiszereket állítunk elő, úgy gondoltuk, hogy megpróbáljuk ezt még egy picit fokozni. A kórháznak jól jött a támogatás. A koronavírus megjelenésekor ugyanis jelentősen megnőttek a kiadásaik. A gyógyszereket és a védőfelszerelések beszerzését ugyanaz állam finanszírozta, ám a járvány miatt számos épületben kellett átalakításokat végezni az intézményben. Például több helyen fertőtlenítő zsilipeket alakítottak ki. Nagyon sok minden átalakult, osztályok, rendelések költöztek át, és kerültek kialakításra olyan kórházi funkciók és építészeti megoldások, amik a járvány elleni védelmünket szolgálják. A szekszárdi Balassa János Kórházat márciusban jelölték ki járványkórháznak. Az intézményben akkor vezettek be még a korábbinál is sokkal szigorúbb járványügyi intézkedéseket. Sajátos nevelési igényű, fogyatékkal élő, sérült gyermekek számára szervezett tábort a Paksi Gyermekemért Alapítvány a Dunakömlődi faluházban. A Paksi önkormányzat támogatásával létrejött egyhetes intenzív terápiás tarkabarka tábor dévénymódszerrel, mozgásfejlesztő konduktorral, gyógytornával és kutyásfejlesztő terápiával nyújtott segítséget a tucatnyi gyerekből és szülőből álló lelkes kis csapatnak. Nehéz és embert próbáló feladatok ezek, de megküzd vele a gyermek és szülő egyaránt a cél érdekében. Anyagilag szinte elérhetetlen lehetőségeket tár az ingyenes tarkabarka tábor a sajátos nevelési igényű, fogyatékkal élő sérült gyermekek számára. Egy hét alatt napi szinten többféle fejlesztő terápián vesznek részt a gyermekek szüleikkel. Dévényterápia van, faferóterápia, aktív terápia, egyére szabottan terraszújt és terratox ruhákban, konduktorral való fejlesztés, kutyás terápia és korai fejlesztés gyógypedagógussal. Tehát ez tényleg egy annyira intenzív hét. Tavaly volt először ilyen intenzív tábor, ami nagy löketet adott a résztvevőknek, hiszen hatalmas fejlődésen mentek át a gyermekek. Jelenleg 23 gyerek vesz részt a táborban, de az érdeklődés ennél sokkal nagyobb. A látómezőnkben nagyjából 40-50 család van. Nem sok, de vannak esetek, ahol több sérült gyermeket is nevelnek a szülők, és hát ugye minél több a sérült gyerek, bár azt gondolom, hogy egy gyermeknél is már hatalmas terheket ró a családra. A Tarkabarka hét sors közösség építése a szülőknek is lelki töltetet, érzelmi útravalót ad a további kitartó töretlen munkához. A táborok nagy része az államilag nem finanszírozott gyógytornákból áll, amit a szülők nagy része nem tud kifizetni. Meg nincs is Pakson folyamatosan évközben. Tehát ez a faferóterápia, azok a speciális ruhástornák, amik idén vannak, az így megyei szinten is különleges, hogy egyáltalán itt
ezt a gyerekek megkaphatják. Nem kell értük utazni. A Napok apró hősei az intenzív egyéni terápiák szünetében játszóházban közösen lazulhatnak, kutyás fejlesztésen, táncházon, ringaton vehetnek részt, de kézműveskedés és motoros bemutató is színesíti a napjukat. 10 diákot foglalkoztat a Tolnai Önkormányzat, és Bátaszéken is tanulók dolgoznak a városházán. A nyári gyakorlatban a diákok kicsit megízlelhetik a felnőtt élet egy szegletét. Az önkormányzatokhoz nyári munkára a 16. életévüket betöltött fiatalok jelentkezhetnek. Már hosszú évek óta van lehetőség arra, hogy a dolgozni kívánó diákok valamelyik helyi önkormányzatnál helyezkedjenek el nyári munkára. Idén Tolnaváros önkormányzata 10-12 diákot alkalmaz 6 órás munkaviszonyban. Ezerné Huber Éva, a városi jegyzője szerint ez jó lehetőség a zseppénz megkeresésére, és előszobája lehet ez a nagybetűs életnek, hogyha eljön az idő, ne legyen nekik idegen a munka és a munkarend fogalma. Vannak visszatérő diákaink is, de vannak újak is, vannak középiskolások, egyetemisták is, úgyhogy le lehet válogatni, és örömmel látjuk, hogy a diákok szeretnének dolgozni. Szorgalmasak, ügyesek, értelmesek, úgyhogy öröm velük együtt dolgozni. A munkaügyi központban kell először a diákoknak beregisztrálni, azután megkereshetik az adott önkormányzatot, és jelentkezhetnek a munkára. Ezerné Huber Éva kiemelte, hogy nem csak középiskolás diákokat tudnak foglalkoztatni, az egyetemre és főiskolára járók is jelentkezhetnek. Forrai Csenge már 5. éve visszatérő diákmunkás a Tolnai Önkormányzatnál. Azt mondja, nagyon jól érzi itt magát. 2016 nyár óta jövök vissza minden évben. Úgy gondoltam, hogy kell egy kicsit a pénz, úgyhogy szeretettel vártak vissza, úgyhogy ez is nagyon sokat segített és motivált engem abba, hogy dolgozzak. Csenge nyilvántartásokat vezet és mindenben segít a főállásban ott dolgozóknak, amiben csak kérik. Egyik célja a jogosítvány megszerzése volt, amit a nyári munkáért kapott fizetéséből tudott finanszírozni. Közel áll hozzám, mert lehet későbbiekben erre a pályára lépek, és szeretem a gyerekeket. Nem csak a Tolnai, a Bátaszéki önkormányzat is élt ezzel a lehetőséggel. Mondja Zeyer Lilla, aki Bátaszéken dolgozik diákmunkásként a polgármesteri hivatalban, és gyermekfelügyeletet lát el. A város több intézményében is dolgoznak középiskolások. 18 fiatal jelentkezett július hónapra, akik a diákmunka keretében a városunk életének több területén fognak dolgozni. Itt a városházán, gondozási központban, óvodában, illetve városüzemeltetési feladatokat fognak ellátni. Bátaszéken és Tolnán augusztusban is folytatódik az önkormányzati diákmunkaprogram. Regionális híreink következnek Somogy és Baranya megyékből. Folytatódik a gyűjtés, 800 tonnánál is több adományra számítanak. Hatékonyabb is lehetne a szúnyoggyérítés, az inváziós fajok is veszélyt jelenthetnek. 2 boltot is kirabolt a harkányi férfi, letartóztatásban várhatja tárgyalását. Szóládon, Ádándon, Tengődön és Somodorban is gyűjtik a búzaadományokat a Magyarok Kenyere programban. A kezdeményezéshez Somogy megyében eddig több mint 200 gazda csatlakozott. A Magyar Gazdakörök és Gazdaszövetkezetek Szövetsége szerint a tavalyi 800 tonnányi országos búzaadományt az idén sikerült túlszárnyalni. Immár 10 éve gyűjtik országszerte a búzát a Magyarok Kenyere programban. A kezdetekkor 10 tonnányi gabonát adtak a gazdák, ez a szám 2019-ben már elérte a 800 tonnát. De folyamatosan nő az adományozó gazdák száma is. Erről beszélt Szabó Tamás, a Magosz elnöke Szóládon. Nagyon jelentős létszám növekedés is volt az adományozó körében, és nagyon nagy tisztelettel köszönöm meg a határon túli magyar gazdáknak a részvételét is, mert gyakorlatilag ez a mozgalom már az ország határokon túlmutató és nemzetegyesítő mozgalommá vált. Somogy megyében 2019-ben 252 adományozó volt, és 25 tonna gabona búza gyűlt össze. Somogy megyében évről évre nő a gyűjtőpontok száma. Ez is azt bizonyítja, hogy összefogással bármit elérhet a gazdatársadalom. Ezt már Bereg Gábor, a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara megyei elnöke mondta. Úgy gondolom, hogy a gazdatársadalom többször megmutatta már, hogy ha összefogásra van szükség, azt meg tudják tenni.
Az idei év pedig úgy gondolom, hogy mindannyiunknak megmutatta, hogy mekkora szükség van összefogásra, és hogy együttesen mennyivel egyszerűbb, és lehet az akadályokat is átvészelni. Somogy megye 4-es számú választókerületében, Szóládon, Ádándon, Tengődön és Somodorban is gyűjtik a búzát. A gabona adományokat a megye egyetlen Barcsi malmában őrlik majd meg. Külön öröm számomra, hogy a Barcsi malom, mint olyan, a Barcsi malmot üzemeltető vállalkozás nagyon nagy szerepet vállal ebben a programban, hiszen ők azok, akik a malomban munkát nem kímélve segítenek a kenyérnek az előállításában. A búzából készült lisztet rászoruló családok, intézmények kapják majd meg. Somogy megyében több mint 2000 gyereknek segítenek a kezdeményezéssel. A legjobb védekezés a megelőzés lenne, mondta egy pécsi virológus. Kemenesi Gábor a szúnyoggyérítésről beszélt stábunknak. A szakember a tűzoltáshoz hasonlította a jelenlegi írtási módszereket. Szerinte már a lárvákat kellene elpusztítani, ehhez azonban más technológia szükséges. Kuruc Kornélia biológus pedig felhívta a figyelmet a hazai csípőszúnyogok mellett az inváziós idegen fajok veszélyességére is. Az idei évtől már csak ilyen földi kémiai módszerrel lehet védekezni a szúnyogok ellen hazánkban. Ez a melegködös technológia hasonló a korábban alkalmazott légigyérítéshez, azaz a már kifejlett rovarokat pusztítja el. Bár most a súlyosan szúnyogártalommal sújtott területeken tiszti főorvosi különengedéllyel ismét lehet repülőkről kijuttatni a szert, a pécsi szakember szerint ez nem a legmegfelelőbb módja a védekezésnek. Kemenesi Gábor virológus tűzoltáshoz hasonlította ezt a módszert, a rovarokat ugyanis már akkor el kellene pusztítani, mikor még lárva stádiumban vannak. Ha elképzelünk egy pohár vizet, amiben mondjuk van 100 lárva, sokkal logikusabbat kezelni, és nem megvárni, míg 100 fele repülnek. Ennek van egy 40 éves technológiája, ez egy fehérje toxin, amit egyébként eredetileg is szúnyogokból izoláltak, és tulajdonképpen a szúnyogok fegyverét fordítjuk a szúnyogok ellen, és helyileg a lárvákat kezelve, ez csupán a szúnyoglárvákat pusztítja el, hogyha megfelelő kivitelezésben történik. Ehhez azonban más technológiára van szükség, így jelenleg a lakosság megelőzésben játszott szerepe is fontos a szúnyoggyérítés folyamatában. Szintén különböző módszerek kellenek ahhoz is, hogy a már hazánkban is megjelent inváziós fajokat kiírtsák. Néhány évvel ezelőtt fedezték fel Magyarországon az egyébként Ázsiából származó tigris szúnyogot, japán bozót szúnyogot és a koreai szúnyogot. Ezek a fajok azért veszélyesek, mert felboríthatják a helyi élővilág egyensúlyát. Alapvetően a szúnyogok, a hazai szúnyogok is fontosak az általuk terjesztett betegségek miatt. Ezek az ázsiai vagy trópusokról származó fajok pedig a trópusi betegségeiket is hozhatják magukkal, vagy akár hatékonyabb terjesztői lehetnek már jelenlévő, Magyarországon is jelenlévő különféle kórokozóknak, vírusoknak, filáriás megbetegedéseknek. Nagy problémát jelent az is, hogy ezek az idegenfajok nem csak napnyugta után, hanem a nap bármely szakaszában aktívak lehetnek. A biológus szakember azt mondja, az ilyen trópusi jellegű szúnyogok ellen a legjobb védekezési módszer a megelőzés. Azaz rendszeresen ürítsük ki vagy takarjuk le a víztároló edényeket, és ne hagyjuk, hogy a ház, lakás körüli nagyobb vízterületeken elszaporodjanak ezek a rovarok. Két napon belül két boltot is kirabolt az a harkányi férfi, akit néhány nappal később elfogtak a rendőrök. Az elkövető Siklóson és Pécsett is egy-egy kisebb üzletbevételét követelte, miközben késsel fenyegetőzött. Az egyenruhások végül Jászapátiban kapták el a férfit, akit most egy hónapra letartóztattak. Ezt a képen látható szemét kereste az elmúlt napokban a Baranya megyei rendőrfőkapitányság. A férfi ugyanis bozótvágóval sétált be egy siklósi vegyesboltba július 15-én. A gyanúsított felszólította a boltban dolgozó eladót, hogy adja át a bevételt, aki a fenyegetés hatására így is tett. Innen a férfi 180 ezer forintot vitt magával. Néhány nappal később, július 17-én ismét egy rablásra került sor, ezúttal azonban Pécset, Pécs belvárosában. Itt az elkövető egy késsel fenyegette meg az eladót, és kérte a bevételnek az átadására. Itt 10 000 forintot tudott elvinni a rabló. Az eljárásra megállapításra került, hogy mindkét esetben ugyanaz a harkányi férfi volt az elkövető. A gyanúsítása során a férfi a bűncselekmény elkövetését beismerte. A férfi vallomásában az szerepel, hogy a járványhelyzet miatt nem volt lehetőség
lehetősége korábbi külföldi munkáját folytatni, majd élettársával is megromlott a kapcsolata, ezért döntött úgy, hogy kirabolja a két üzletet. A rendőrök végül Jászapátiban fogták el a tettest, aki addigra a pénz nagy részét elmondása szerint elvesztette, elhagyta. Most előzetes letartóztatásba helyezték a férfit, tettéért 5-től 15 évig terjedő szabadságvesztésre is ítélheti a bíróság. 10%-kal csökkent az 5 legnagyobb magyar sörgyártó forgalma. Nagy a visszaesés a csapolcsöröknél, ezekből csak 62 ezer hektolitert értékesítettek. Az általunk megkérdezett balatoni vendéglátóhelyek szerint nem csak a koronavírus járvány miatt hozott szigorítások miatt csökkent a kereslet, hanem a változékony időjárás miatt is, hiszen a hűvösebb időben kevesebben fogyasztanak sört. Meghoztam a citromos sört. Köszönöm szépen. A nyári kánikulában sokan választják hűsítőként a sört, László is szívesen iszik meg egy-egy pohárral. Hát gondolom azt mondanom sem kell, hogy nincs jobb a behűtött sörnél, lent a parton mondjuk. Mondjuk én jobban szeretem a 0%-os ízesített söröket, de igazából mindegy, csak hideg legyen. Ebben a büfében 6 féle csapolt sör közül választhatnak a vendégek. A csapolt sörünk 6 féle van. Világos sör, barna sör, meccsör, kedvenc még mindig a soproni magyar sör. Itt azt tapasztalták eddig, hogy több sör fogy idén, mint tavaly. A sörünk mindig kedvenc ital nyáron. Az idén talán több sört isznak az emberek. Hasonló, mint a tavalyi év. Igazából csak most fog beindulni a nyár. Az időjárásnak is betudhatjuk, hogy nem nagyon voltak. Főleg a hétvégék azok egy kicsit több vendéget hoz. Ebben a parti büfében már azt mondják, idén nyáron inkább a fröccsöt fogyasztják szívesebben a vendégek, ez elsősorban az időjárásnak tudható be. A sörfogyasztás az teljes mértékben az időjárás befolyásolja, mivel ez a nyár nem olyan meleg, mint amilyen szokott lenni idáig, ezért most azt mondhatni, hogy sokkal, de sokkal kevesebb sör fogy, mint eddig, ilyen időben inkább bort isznak az emberek, fröccsöznek. Eltérő képet mutat még a Balaton egyes településein is az, hogy hol mekkora mértékben fogyasztják a sört. A Magyar Sörgyártók Szövetségének közleménye szerint 10%-kal csökkent az 5 legnagyobb magyar sörgyártó forgalma. Nagy a visszaesés a csapolt söröknél, ezekből csak 62 ezer hektolitert értékesítettek. Kántor Sándor, a szövetség vezetője úgy nyilatkozott, a koronavírus járvány miatt bevezetett korlátozások miatt csökkent a kereslet, ugyanakkor az export tevékenység erősítése segítette a munkavállalói létszám fenntartását. Végül mutatjuk újra Tolna megye legfontosabb híreit. Ellenzik a parkolóház ötletét, nem értenek egyet a helyiek az Éjjel Szekszárd frakcióval. Adomány a szekszárdi kórháznak, pénzzel segíti az egészségügyi dolgozók munkáját a MAGOSZ. Nyári munka az önkormányzatoknál, Bátaszéken és Tolnán is kihasználják a lehetőséget. Sérült gyerekeknek segítettek, különleges tábort szerveztek Paks Dunakömlődön. Pénteken újabb hidegfront érkezik, mérsékelten felhős, változóan napos, meleg, füllett idő a valószínű. Délután estenő meg a záporok, zivatarok kialakulásának esélye, heves felhőszakadásoknak is megvan az esélye. Friss hírekkel legközelebb pénteken este jelentkezünk, addig is kövessék műsorainkat, illetve keresenek minket a Facebookon, ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Ha látnak valamit, ami Önök szerint figyelemre méltó, akkor azt osszák meg velünk, hogy másoknak is megmutathassuk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!